Cigányozva. Nyugodtan megígérem, itt a kölcsön. hogy sosem kereslek többet. Hogy sosem kereslek. Ennyi Jusson mindig az eszembe, te hogy van még csillag, jaj de fennáll. Mário testvérem! Egy-két szóval te is menj itt testvérem! Én mondom neked, Mária, hogy hát úgy szeretnek, úgy imádnak, hát ami vágít, nem vágít. Adjék fel, mi áldoznak? Legyetek szerencsések, Savalisz, azt nem aztán, hogy itt vagyok a testvéreinkkel. Te nem született meg a védelem, te aki megtudna, rajtam kívül Azt kell tanítom, hogy Savalisztól vidám. hát te amíg élek, mindig leszek És így mondja Mário. Uttáim. Uttáj beszél, a legújabb Mercedes, nem attól vagyok én nagy Uttáj karakterem embersége, többet érnek, mint a pénzem Legyetek szerencsések, valószínűleg drága testvérek, még 100 év mindig csak a jó van. Hogy csináljak én is? a YouTube-on mindig top első, vagy te mindig tudom, hogy szíves kell. mi.